Yeah, flip the cop car! Flip the cop car! Hey, put down my car! Yes, we can! Sziasztok, geek arcok! Mai alanyunk egy nem túl sokak által játszott Metroid epizód lesz, a Metroid Prime Hunters. Ugye a széria alapból nem túl népszerű itthon, a Nintendo DS meg végképp nem, szóval mondhatni ismeretlen vizeken vagyunk, főleg, hogy nekem is ez az első végigjátszásom. De előtte még meg kell említenem a közreműködésemet a retek osztagos srácok új videójánál, amihez én készítettem a zenét. Srácok, mindig adjatok normális neveket a trekkeknek, mielőtt elküldjütek, mert ez lesz a vége. Na de vissza a játékhoz. Kinyitható kis konzol alsó képernyőjével tudunk nézelődni, többi gombbal meg a szokásos futás, illetve lövés stb. Tudjuk elvégezni. Ez amúgy bevett dolog volt a Nintendo DS-en, de nekem valahogy egészen kényelmetlen így játszani, felvenni meg aztán végképp nem tudom, szóval maradt az emulátor, hozzá pedig a Melon Prime DS nevű mod, amivel egérbillentyűzet segítségével tolhatjuk a Prime Hunters-t. Pacsi a mod fejlesztőinek. Egy elég fura intróval indítunk, amiben bemutatják nekünk a vadászokat, azaz huntereket. Olyan nevek vannak itt, mint Stylux, meg Weevil, meg Noxus, olyan, mint valami Bionicle vagy Transformers szuperhős csapat. Nem is igazán értjük, hogy mire van ez, de aztán a sztoriból kiderül, hogy a Tetra Galaxis Alimbic rendszeréből érkezett egy titokzatos üzenet, miszerint egy rég kihalt faj természetesen értékes tárgyakat rejtett el, amik megszerzésével megkaphatjuk az Ultimate Power-t. A Föderáció tehát minket küld, de még 6 másik fejvadász is érkezett megszerezni saját magunknak a cuccot, szóval ellenük is fel kell vennünk majd a kesztyűt. Persze, később kiderül majd, hogy nincs itt semmiféle megszerezhető cucc, csak egy senkiházi főbossz, aki Gorea névre hallgat. Egyébként itt most nem egy nagy, hanem 4+1 helyszínen fogunk kalandozni, ez 2 bolygót, illetve 2 űrállomást akar, valamint egy utolsó helyszínt. Kezdéskor feltűnik majd, hogy egy Nintendo DS-hez képest igencsak jól néz ki a cucc, persze, amit láttok, az már magasabb felbontáson fut az emulátorban, de az alap hardveren is szebb, mint mondjuk egy PS1-es FPS. A helyzet persze ismerős lesz a korábbi részekből, tudunk morphba alá alakulni, megvan a szkennerünk is, illetve a rakétavetőnk, ezek segítségével haladunk majd előre. A játék maga működik, ugyanúgy fogunk találni HP növelő energy tankokat, illetve több lőszert mindenhez, vannak egészen nehéz részek, logikai feladmányok, ami kell egy Metroidba. De akkor most inkább jöjjön is a kritikai rész, mert ugyan van miről beszélni. A 4 bolygót 2-2-szer kell bejárnunk, és mindegyik végén egy-egy boss vár majd minket, amik legyőzése után bizonyos időn belül el kell húznunk a csíkot, különben meghalunk a francba. Ez eddig rendben is lenne, ugyanis az új utakat Metroidhoz hűen egy új fegyverrel nyithatjuk majd meg, piros ajtóba piros lézer, sárgába sárga bomba, stb. Viszont ezeken kívül igazából semmi más fejlesztést nem kapunk. Sehol egy dupla ugrás, egy wall jump, egy grappling hook, szuper rakéta, szuper bomba, vagy esetleg valami visor, amivel mondjuk látjuk az eddig láthatatlant, vagy akár egy telibevert új páncél. Semmi. Ehelyett kapunk 2, azaz 2 boss fightot, amik később ugyanúgy szembe jönnek majd, csak nehezített formában. Az egyik az a nagy gömb, aminek a közepét kell lőni, a másik meg az a forgó oszlop. Ennyi konkrétan. Sehol egy külön taktikát igénylő nem tudom, halas rész vagy bármi. 2 boss aztán szeva. De hogy mi van cserébe? Hát igen. Miközben ide-oda rohangálunk, néha belefutunk majd más hunterekbe, akikkel kötelezően meg kell küzdenünk. Na hát ezek a harcok, amik a legkevésbé sem emlékeztetnek majd minket a Metroidokra. Helyette ilyen folyamatosan oldalazós Quake 3-szerű párbajok ezek, amik végén, ha győzünk, ellenfelünk halál helyett elteleportál, ha vesztünk, akkor még meg is lép egy artifektel. Ezek a csaták kb. A játék leggyengébb részei szerintem, de hogy miért is kellett ez? Hát, mert van itt multiplayer mód, ahol arénákban küzdhetünk meg haverok vagy botok ellen. Ez lehet akár jó is, de a Metroidnak éppen hogy pont szar. Egyébként a helyszínek a szokásos elhagyott űrállomás, ami modern, lávásbolygó, jégesbolygó szintű pályák, ez rendben is van, akár 20-adjára is, viszont a logikai feladványok hiánya, illetve a Metroid idegen elemek miatt nekem ez eddig a legkevésbé tetszhetős epizód. Azt nem lehet mondani, hogy a hardware gyengesége akadályozta volna, hogy a program jó legyen, mert amit látunk, az teljesen meggyőző, inkább az alapkoncepción vérzett el a dolog. Ja, és mi van, ha összegyűjtöttünk mindent? Megnyílik egy teleport az Oubliette nevű helyszínre, ahová a korábbi
már a kihalt lények száműzték a főboszt. Amúgy az oubliette egy középkorban használatos kegyetlen kivégzési metódus neve, amikor is a vár egy jól elzárt sötét részébe, lehetőleg közel a latrinához zártak be embereket, akiket csak úgy otthagytak egyedül a sötétben, víz és élelem nélkül, aztán sok sikert. Na de mindegy is. Na de itt kell megküzdenünk Gorával kétszer, természetesen az összes színű fegyverünket használva. Nem is nehéz ez, inkább pepecselős, ha a fasz rossz végére kerülnénk, csak gyorsan körbe kell futkároznunk, tölteni a HP-nkat, aztán vissza harc. Ha megmordelt futás innen, kapunk egy tisztelgést, és ennyi is. Szórakoztatunk még a multiplayer móddal, de nem fogunk. Hát nem tudom. Azt nem tudom mondani rá konkrétan, hogy a Metroid Prime Hunters egy szarjáték lenne, de azért a jótól is messze van. Ebből kifolyólag csak is a kőkemény fanoknak tudom ajánlani, másoknak meg maradjon a többi, ettől mérföldekkel jobb játék a szériából. Na sziasztok!